Jelszavaik és programjaik különbözőek, de közös bennük, hogy mindannyian Székelyföldön Székelyföldért akarnak dolgozni. Röviden így foglalható össze a három erdélyi magyar párt Kovászna megyei tanácselnök jelöltjének választási üzenete. Az RMDS újrázni kívánó tanácselnökével és kihívóival Szávó Enikő beszélgetett Sepsi Szent Györgyön. A Kovászna megyei tanács épületéből jelentkezünk. Itt van velünk a három magyar párt megyei tanácselnök jelöltje. Tamás Sándor az RMDS színeiben újrázna, kihívói Kulcsár Terza József a Magyar Polgári Párt, és Nemes Előd a Néppárt Kovászna megyei tanácselnök jelöltje. Önökön kívül még öt román párt verseng ezért a tisztségért, de mivel Kovászna megye többségében magyarok lakta terület, ezért minden bizonnyal önök közül kerül ki majd a győztes. Kezdjük talán azzal, hogy ön gazdálkodott itt az utóbbi négy évben, és most azt hangsúlyozza, hogy a gazdasági válság ellenére nagyon sok kormánypénzt és uniós támogatást sikerült a megyébe lehívni. Gondolja, hogy elégedettek a helyi lakosok, illetve ön elégedette? Elégedettek nem vagyunk, hiszen többet szeretnénk, ez természetes, normális dolog is, viszont tudunk dolgozni, mert az elmúlt időszakban tudtuk azt, hogy hol nyílnak az ajtók Bukarestben, vagy akár Brüsszelben, és a munkát el tudtuk végezni. Azt, amit ígértünk, a Székely családokért dolgozva, elvégeztük a tevékenységet. Én úgy gondolom el, hogy a dolgok nem jó irányba haladnak. Magyar Polgári Párt bebizonyította, hogy szükség van egy olyan pártra, amely a nemzeti érdekeinket és értékeinket képviseli. Lehet itt beszélni gazdasági fejlesztésről, lehet beszélni, hogy a jövő városa, de talán ha majd 20 év múlva nem lesz Székely, vagy nem lesz magyar itten Székelyföldön, akkor hiába ez a munka. Én is azt gondolom, hogy habár történtek komoly előrelépések az elmúlt időben, teljesen elégedettek nem lehetünk. A megye lakosságának egy negyede a szegénységi küszöb alatt él, és az Európai Uniós támogatásokra visszatérve valóban van nagyon sok kormányprogram, nagyon sok pénzügyi lehetőség. A kormányprogram az mindig a kormányzati részvételtől függ, de az Európai Uniós pályázatok tekintetében gyengén állunk, tehát a szomszédos Hargita megyével vagy a központi régió Fehér megyével összehasonlítva például nagyon kevés háromszéki pályázat adódott le. Tehát a rendelkezésünkre álló lehetőségek nincsenek a megfelelő mértékben kihasználva. Én meg szeretném köszönni azt, amit Nemes Előd kollégám mondott támogatólag és pozitívan, viszont ugyanakkor ki szeretném egészíteni azzal, hogy nem csak a statisztika, hanem az élet is azt mutatja, hogy Kovászna megye a központi fejlesztési régión belül a felső felében áll a leadott és megnyert pályázatok tekintetében. Csak egyet emelnék ki, hogyha megengedik, a legnagyobb Európai Uniós beruházás a központi régión belül az éppen Kovászna Kézivásárhely közötti útszakasz teljes körű felújítása, ami 15 millió eurót jelent. A Néppárt Sepsi Szent Györgyön nem indított polgármesterjelöltet, ehelyett az újrázó Antal Árpádot, az MDS színekben induló Antal Árpádot támogatja. Miért nem járható ez az út a megyei tanácselnök esetében is? Valóban úgy érezzük, hogy Antal Árpád kiemelkedő teljesítményt nyújtott. Figyelmükbe ajánlom azonban azt, hogy a Néppártnak önálló tanácsos listában Sepsi Szent Györgyön, tehát az önkormányzatnál azért fennáll a versenynek a lehetősége. Megyei szinten úgy éreztük, hogy több a panasz, nagyobb az elégedetlenség, a megye lakosságának fele ugye vidéken él, és az önszerveződésre vállalkozik a Néppárt. Egy önálló sajátos arculatot szerettünk volna fölmutatni. Néppárt meg szeretné mutatni azt, hogy a gazdámbernek is vissza tudja adni a reményt, nem csak a városi lakosságnak, és meg szeretnénk tanítani a gazdámbereket az önszerveződésre. Tehát nem halat szeretnénk adni nekik, hanem halászni szeretnénk őket megtanítani, hiszen nagy az információ hiány vidéken, ez az elsődleges probléma, és így nem jutunk el a pályázatokig, nem jutnak el abba a helyzetbe, hogy pályázhassanak. Felkérte jelölt társait, hogy támogassák a Székely Nemzeti Tanács Európai Aláírásgyűjtési kezdeményezését és ennek a népszerűsítését. Miért? A nemzeti dolgokba össze kell fogni, és ezért kértük fel az EMNT-t, hogy választások előtt is fogjunk össze. De úgy gondolom el, nem csak választások előtt, hanem választások után is össze kell fogni minden olyan dolog, ami nemzeti, közös kell legyen. A Székely Nemzeti Tanácsnak van ez a polgári kezdeményezése. Úgy gondolom el, hogy egy olyan lehetőség, ami még nem született meg, és én arra kértem a társaimat, hogy támogassák ezt a dolgot. Önök szerint inkább csökkenteni kellene a Bukarest függőséget, míg Tamás úr azt mondja, hogy jó minél több pénzt lehozni a kormánytól, jó a kormányon lenni, mármint az RMDS-nek. Ezzel szemben önök azt állítják, hogy ez nem egy járható út. Pontosan így van, tehát az, hogy kormánypénzek érkeznek, vagy Bukarestből érkezik támogatás,
annak nem vagyunk ellenére, azonban Bukarest azt is jelenti, hogy túlpolitizálják ezeket a támogatásokat. Úgy gondoljuk, hogy egy erősebb helyi autonómia a garanciája és a bizonyíték annak, hogy ezekkel az erőforrásokkal mi magunk is jobban tudunk gazdálkodni. Szeretnénk, hogy ne politikai alapon osszák szét ezeket a pénzeket és támogatásokat, hanem az illető polgármester teljesítménynek a függvényében. Én úgy látom, hogy a megyei önkormányzatban volt egy kezdeményezés, egy határozattervezet, amelyet az RMDSZ elbundázott. Mi azt szerettük volna, hogy népszavazást írjunk ki, hogy Székelyföld mint egységes régió jelenjen meg. Ezt az RMDSZ megakadályozta, az RMDSZ-es prefektus megtámadta, szóval a legfőbb célkitűzés ez, ha bejutunk a megyei önkormányzatba, hogy akkor ezt fogjuk újra beterjeszteni, mert úgy gondolom el, hogy meg kell védjük Székelyföldet. Én azt hiszem, hogy néhány dolgot helyre kell tenni. Egyrészt az MPP egykori gyengébb kezdeményezését az RMDSZ felvállalta, átalakította, és közösen fogadtuk el a megyei önkormányzatban, tehát ez az állítás nem állja meg a helyét. Másrészt pedig visszatérve, nem érkeznek a pénzek Bukarestből, sem Brüsszelből nem érkeznek, azokat el kell hozni. És pedig jó ötletekkel, jó pályázatokkal, és lobbival. Igen, én is azt szeretném, hogy e-mailen elküldjük az igényeinket, és majd megjelenik a hivatalos közlönybe. De aki a Földön él, és ebben az országban él, az pontosan tudja, hogy minden egyes pályázatért, minden egyes eredményért meg kell keményen dolgozni. Ami a bukaresti kormányzati részvételt illeti, meggyőződésem, hogy igen, ott kell legyen a magyar politikai képviseletnek a bukaresti parlamentben és a kormányban. Tessék megnézni, egy hónapja, hogy kikerültünk a kormányból, és azóta országos és helyi szinten sokasága azoknak a döntéseknek már, amely csorbítja az általános emberi jogokat és a magyarok jogait itt Erdélyben. Kodi Muntiano régiói prefektus azt keresi, hogy hol melyik határozatot támadhatja meg. Legtöbbször a román nemzeti szimbólumok használatát kötelezi, erőlteti. Mit léphet egy megyei tanácselnök például ilyen esetben? Egy hónapja sincsen, hogy berendezkedett a régiói prefektus, és arra való tekintettel azt igazolva, hogy nem vagyunk kormányon, íme néhány magyar ellenes helyi határozatot már hozott, hiszen megtámadott az elmúlt fél évből egyetlen egy megyei tanácsi határozatot a több száz közül, amely arról szól, hogy átnevezzünk egy intézményünket Ince László C-történeti múzeummá. Ő ezt úgymond törvénytelennek tartja. De van más is, felszólította Sefrisenyő polgármesterét, hogy minden egyes alkalommal használja a piros-sárga-kék szallagot, amit a törvény előír. Most gondoljanak bele, hogy Sefrisenyő polgármester a március 15-i beszéde alkalmával fel kellene tegye törvény betűje és szelleme szerint, vagy a székely vágta alkalmával. Tehát ezek olyan kérdések, amelyek aberránsok, és természetesen ez nem így fog történni, még akkor is, hogyha bírósági eljárással vagy pénzügyi bírsággal fenyeget. Már a kezdeteknél vigyázni kellene. Sokszor az volt az érzésünk, hogy szándékosan vannak úgy megfogalmazva a határozatok, hogy etnikai botrány legyen, mert ennek mindkét oldal szereplői ugye média viszony kapcsán örvendhetnek, vagy hasznot húznak, tehát már az elején úgy kell letenni az alapokat, csendbe, tudatosan építkezve dolgozzunk, ne a fölösleges botrányokat keressünk, a legfontosabb cél, hogy a közösség haladjon előre. Én úgy gondolom el, hogy az RMDSZ hibás mindenért, ugyanis Bukarestbe nem képviselte az ügyet. Ha Bukarestbe olyan törvényeket hozna, vagy hozott volna, hogy az a magyarságra jó, akkor nem jutottunk volna ide. Szóval akkor a prefektus nem merne megtámadni ilyen határozatokat. Szóval az RMDSZ kertjébe kell keresni a hibát, és hogy az elnökök mit fognak tenni? Mindent meg fogunk tenni, hogy érvényesüljenek ezek a határozatok. Ez a minden, nem tudom, elég lesz-e ahhoz, hogy például az esőt megállítsuk, mert ha eszik az eső, akkor ezek szerint az RMDSZ azért is a hibás. Úgyhogy én kétlem, hogy ez a mindent meg fogunk tenni elégséges lesz. Én meg úgy gondolom, hogy az RMDSZ csak az esőt nézte Bukarestbe, és ezért nincsenek eredmények. A választási ilyen szavai különböznek, de egyértelmű, hogy a cél, az üzenet az közös. Székelyföldért szeretnének dolgozni mindhárman. Bárhogy is döntenek a választók, egyértelmű, hogy június 10-e után majd együtt kell dolgozniuk. Tudnak-e majd együtt dolgozni? Én úgy gondolom el, hogy tudunk. Magyar Polgári Párt bizonyította, hogy bármilyen kérdés van, tud egyeztetni. Az sajnos az RMDSZ volt az a politikai alakulat, aki nem kívánt velünk egyeztetni. Mi továbbra is nyíltak vagyunk, a mi ajtaink nyitva vannak, kapuink nyitva vannak, és úgy gondolom el, hogy kötelességünk a nemzeti dolgokba egyeztetni. Természetesen én is így látom, tehát nem teljesen igaz az állítás, mely szerint
magyar pártok egymással küzdenének, természetesen mint ellenzéki pártok. Jogunk van megfogalmazni a kritikát, ezért vagyunk, ezért születtünk, mert elégedetlenség van, de ilyen fontos ügyekben, mint a magyar egyetem, az autonómia, a magyar nyelvhasználat, lesz konszenzus. Az eddigiekben is volt egyetértés, esetleg a megvalósítás különböző fázisaiban voltak nézeteltérések, de lesz közös munka, már csak így van közös jövő. Az Erdély Magyar Néppárttal összefogtunk néhány esetben, még egyszer kiemelném Sepsiszentgyörgy polgármesterének támogatását, ez egy nagyon szép példa, illetve hát vannak helyi esetek, például Köröspatakon, de egyéb kérdésekben is, az elmúlt időszakban is, kampány előtt is, és meggyőződésem, hogy kampány után is az EMNP-vel tudunk együtt dolgozni. Meglátjuk, mit hoz a jövő, uraim, köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. Köszönöm szépen.